Kedves nézőink, Torma Mária a közelmúltban a Szabadidő Központban pórium műsort adott Nagy László születésének 90. évfordulója alkalmából versben bujdosó címmel. Kérem, tekintsék meg erről készült összeállításunkat. Kötgondatámat rétemre, virágaimat megette, már csak a betű virágzik, eredő könyvtől elázik. Puszta világra jön a tél, álmaságomra nincs födél. Nagy Lászlóra emlékeztek szeptember 18-án, az Ajkai Nagy László Városi Könyvtár és Szabadidőközpont kiállító termében, a költő születésének 90. évfordulója alkalmából. Torma Mária, Radnóti és Latinovics díjas versmondó pódium műsora méltó emléket állított a költőnek. Nagy László versei mellett, mint az Adjon az Isten, az Én szívem játszik születésnapra, Kötgondatámat, versben bujdosó, József Attila, Rege a tűzről és a jácintról, Menyegző, kiviszi át a szerelmet, Én vacogok már, más költők emlékezései is műsorra kerültek, így Ratkó József, Nagy László című verse, majd részlet Ág István Még csonkább családi kör című művéből, és a feleség Szécsi Margit Tartomány című költeménye is felhangzott. A versek közt szebbnél szebb népzenei dallamok csendültek fel, melyeket Hegedűn Szűcs Miklós és Brácsán ifjabb Szűcs Miklós szólaltatott meg rendkívül tiszta, szép játékkal. Versben bújdosó haramia vagy. Fohászból, gondból, rád szabott sorsból, hírhedett erdőt, meg iszalagos bozótot teremtesz magad köré. Vele fekete éjt, ahol fehér inged és rebegő sejemlidérc, alkohol szélverte lángja csak. Versben bújdosó haramia vagy. Szemed, de a szemed is tünedező, levelek rése, ahogy tágul, ahogy szűkül, de mindig másutt. Szüntelen célzó, de célozhatatlan. Kintről ordasi tűz, s fegyelem, belül piros őzike csillag, belül vérettől, véred vasától, hártyáid azúr ablakai közt, káprázatos világ a bennhed, s vétked, mert ott ragyog igazi nap. Versben bújdosó haramia vagy, megáldott szakállas anyaság, partizán anyaság, lombkoronás, hogy az éterben cirkáló öklök ünnepén eleven dob ne lehess, hogy léted értelmét el ne vetéld a halál dögönyöző bábáitól, és csipeszkezek ne, hogy kiszedjék érzékeit, tündéri villámait, s kötözzék csokorba tükör elé. Megfagyna minden, ha lélegző ingedbe kőcölök öltözne föl. Koszorúzd lombbal, és tartsd meg magad. Versben bújdosó haramia vagy. Az vagy, mert égi és földi körök lángolnak, és hamuként lehull a madár, mert gyászban megtébolyodva forog, aki a kereket hozta világra, és sír a propelleres juharfamag, mi lett a róla vett ős ideából, mert nem éden az ég, ahol ejtőernyők nyílnak a halál margarétái, s bezárul a lét. Mert az áldás is zagyva, ha manna és puskapor keveredik, mert fénykaszáknak fordítva hátat, megrémült kisded az anyai kaput üti ököllel, s döbbenetükben futnának a fehérje láncolatok óriás hegygerinc csordái vissza. Elbújni a bátor pici őssejtbe. Vissza a földgyújtott holdak alatt. Versben bújdosó haramia vagy. Mohacsizma rajtad és angyatelep, és izzasz a nyugtalanság mérgeitől, és ítélsz a hűség tövisei közt, és holtig a hűségtől nem menekülsz. Versben bújdosó haramia vagy. Kesztyűdet, ötújjú lilliomodat kidobod a szimatoló ebek elé. Ballatják,
szivárog belőle a vér. Szülőházunk két szobája leszállt a Pesti utcára. Két szállító repülőgép hozta ifjúságod népét. Gyerekkorom kislányai, ifjúságod koszorúi. Gyerekkorom nagylányai, ifjúkorod ápolói. Gyerekkorom legényei, ifjúkorod testvérei. Ittak, ettek, mulatoztak, porban füstölgött az aszfalt. De te hűtlenül eltűntél, Kormos Pista mellé ültél, Kondor Béla mellé ültél, Szabó Pista mellé ültél, Simon Pista mellé ültél. Ma értettem meg halálod, ki álmomban élő voltál. Földi füvek kizöldelnek, égi csillagok tüzelnek, vízi halak víz hártyáját orrukkal törik, luggatják. Balkánok szürke gernéi röbdösődnek cicerélni, kis csikók anyjuk becézni. Az ég a vizeket kérdi, föld a holtat miért érti, halott meg a földet kérdi, miért nem lehet már kinézni a nélküled jött tavaszra. Soha, soha új tavaszra. Én meg László, tőled kérdem, szabad-e szemeddel néznem, aki édes bátyám voltál, halott apánk helyett voltál, még nem te is halott voltál, édes játszótársam voltál, szerető ítélőm voltál, felsőbb egyetemem voltál. Fogjuk be azt a vad csődört, el a szőlősi szabóhoz. Rendeljük meg új ruhádat,
arancsújtásos sejemből, gombjait fekete könyvből, ahogy szakadnak szememből, egyetlen nagy pofonattól. Soványodik az ünnep, telik a végzet. Szilaj fejemen virágot viselek érted. Fekete kendőd rózsás, remény megvégzett. A lánték lövést, egy rózsát viselek érted. Micsoda lakodalom, ahol enyésznek. Tömegsír fekete kendőd, kihímzett, végzett. Izzunk aléltan, akár a lesófolt élet. Sötét hajamban a rózsa megolvad, érted. Árván, idétlen, emberségre, hű szerelemre étlen, villámló tálból eszed a halált. Tudtad, tudom én is, a nagy te vagy, s te a mindenség summás legénye, részt se kaptál, pedig az egészre futotta értemet. Érdemes volt-e ázni, fázni? Vérszagú szörnyekkel vitázni, csak a jövő kövén csírázni, ha ráment életed. Csak szólhatnál, hogy érdemes, mert csontom, vérem belerémül, végzetedhez, ha én állítok végül józan záró mérleget. Tört fel a törvényt, ne latold, a porból vett fel kajlak kalapod, vértanú vállad, s a kifordult nyakcsigolyákat rendbe szedve, két kisírt szemmel, tüzes ikerkörrel néz a szemembe, hogy rendülne bele e mohó emlék nélküli tenyészet, az egek mirigy rendszeres e megváltatlan földi lét. József Attila, te add nekem a reményt, mert nélküle romlott a napvilág, a vér eves. Bár a fogad vicsorog, bár a nyakad
csikorog, bólíts, hogy érdemes. Cáfold meg halálos logikát, te glóriás, te kintól bélyeges. Képzeletemre bízzál édes munkát, mert én már úgy szorgoskodik, hogy sarkamtól torkomig forraszt rám forró hamugondát, radioaktív iszonyt. Félek, hogy minden rejtelmet kibont, s végül már semmi se fáj. Hogy el ne jussak soha a masíkra, elém te állj. Segíts, hogy az emberárulók szutykát erővel győzze a szív. Szép szóval a száj.